Szóval, hölgyeim és uraim, van ez ellenelő is vége. Szóval úgy nyújjunk át, próbálj meg. Szerintem mindenki tudja, hogy miről van szó. Helyes! Szoknya ki van zárva? Akkor csinálj csak a fiúk, ez nem tök mindegy. Na, oké. Először. Csinálunk egy hölgyek nadrágba mehet. Fiúk nadrágba persze. Szóval alakul az hogy tessék, tessék. Tessék kérem, hátra menni. Hátra felé, gyalogolni. Hátra menni, hátra felé, gyalogolni. Ez az, hátra menni, nagyszerű. Hátra menni, hátra felé, gyalogolni. Nagyszerű. Gyere gitár! Rock and roll! Szerintem megérdemeltek egy tapsot. Nagyszerű volt. Sorokból áll, és a szeret, ha beindul, nincs megállás. A vonat nem vár, elindult már, és a szerelem vonatból nincs kiszállás. Gyere gitár! És a szeret, ha beindul, nincs megállás. A vonat nem vár, elindult már. És a szeret vonatból nincs kiszállás. A ritmus változik. Szerintem hallottam így is. Hol van a hastánc? Égen a zenelekős minden, míg a háború sütne. Szólna, csak egy kicsit még, és meglátom, másképp is látod a világot. Hogy tiszteled a másikon, hisz önmagam. Gyere gitár!